Minden kongresszusnak egy különleges témája, jelmondata van. Az idei kongresszus Jézusnak az egyik mondásából van kölcsönösve: az Isten szelleme vezessen benneteket. Ez különösen időszerű napjainkban, mert soha nem volt még annyi bizonyíték az emberi uralmaknak az alkalmatlanságára, mint a mikorunkban, és azt látjuk, hogy szükség van az embereknek vezetésre. A Biblia egy tökéletes vezetést biztosít, és erről szólt a kongresszus, hogyan lehet a gyakorlatban alkalmazni a Biblia tanácsait. Az évi kongresszus egyben számvetés is. Miről tudnak idén számot adni? Nagy öröm számunkra, ahogyan látszik is, nagyon sokan vannak itt ezen a kongresszuson. Ennek az egyik oka az, hogy az emberek a Biblia üzenete iránt egyre nyitottabbak, egyre fogékonyabbak. Számadás is. Vajon megteszünk mindent annak érdekében, hogy a saját hitünket megerősítsük? Azoknak, akiket érdekel a Szentírás, valóban a kezükhöz, a szívükhöz tudjuk vinni ezt az üzenetet, ahogyan Krisztus tanított bennünket? Ez egy útkijelölés is. Jehova tanúi az elkövetkezendő esztendőben és az azt követő időszakokban nagyon alaposan odafigyelnek arra, hogy a saját hitüket, a családjuk összetartását, a barátaikkal való kapcsolatot, amelynek bibliai alapjai vannak, erősítsék, megszilárdítsák. Igen, erre van ma szükség. A 21. század felgyorsult, rohanó tempójában oda kell egy kicsit figyelni saját magunkra. Nagyon sok fiatal van. Nem azért, mert különleges kampány volna a fiatalok elérése érdekében, hanem Jehova tanúi működése utolsó 11 néhány esztendeje óta fölnőtt egy új generáció. És ez az új generáció keveset hallott a Bibliáról, de akar tudni róla. Ön fizikusnak készült, hogyan került ebbe a közösségbe? Egy elektrodinamika gyakorlaton tanultunk az elektronok elektromos és mágneses térben történő viselkedéséről. Ebből értettem meg, hogy a világegyetem egy szerkezet, egy intelligens teremtővel. Ezek után kezdtem el kutatni ezt az intelligenciát, ezután azonosítottam be a Bibliát, mint a világegyetem teremtőjétől származó művet, és a Biblia tanulmányozása után azonosítottam be Jehova tanúi szervezetét, akik azt szeretnék tenni, amit a Biblia tanít. És végül is mi lett a szakmája? Végül képesített könyvelőként helyezkedtem el. 2 könyvet bocsátunk közre, az egyik különlegesség, hogy teljes egészében a fiataloknak szól. És a másik? A másik a szolgálatunkat segíti, azt mutatja meg, hogy hogyan tudunk részletesen a bibliai igazságokat megismerni, és hogyan tudjuk a gyakorlatban alkalmazni őket. Uram, szerető teremtőnk Jehova, hozzád fordulunk a mai nap délelőttjén is. Hálát és köszönetet mondva neked, amiért megőriztél bennünket a mai napra is, hogy ismét itt lehetünk. Kérünk, hogy légy közöttünk a mai alkalommal is, és légy könyörgésünk meghallgatója. A te szent fiad Jézus Krisztus által fordulunk hozzád. Amen. Az utóbbi időben úgy tapasztaltuk, hogy azok az emberek is szeretnének a Bibliáról hallani, akik valamilyen oknál fogva börtönbüntetésüket töltik. Börtönmissziót indítottunk. Ma Magyarországon 27 büntetés végrehajtási intézetben folyik ez a misszió, és közel 70 személyes biblia tanulmányozás zajlik. A Szegedi Fegyverház börtön 2 objektumába járhatok be, és nagyon örömteli végül is az, hogy amikor Jézus Krisztus halálának az emlékünnepét megtarthattuk, akkor közel 40-en vettek részt az elítéltek közül. A legnagyobb élmény pedig az volt, hogy néhány nappal ezelőtt egy kongresszusra kiengedtek egy biblia tanulmányozót, és életének nagy eseménye volt, hogy meg tudott keresztelkedni. Egy szombati eladás után volt a keresztelkedés, egy 20 évre elítélt személy döntött úgy, hogy Jehova tanúja lesz. És utána vissza kellett menjem? Igen, még március-áprilisig tart végül is az időszak, amit benne kell neki töltenie. Igyekszünk majd a civil életre most a következő 6 hónapra úgy felkészíteni, hogy hasznos tagja legyen majd a társadalomnak, amikor majd kijön. Ők egy természetellenes közegben vannak ott bent, és mi nem csak a Biblia tanulmányozásról segítünk, hanem erkölcsi értékeket igyekszünk átadni, ami segít nekik olyan tulajdonságokat kifejleszteni, ami ott bent az intézetben is sokkal jobban megkönnyíti az életüket, és a kinti kapcsolataikat is teljes mértékben meghatározza. Ami a legfontosabb, és célul tűztük ki magunk elé, ezeket a személyeket szeretnénk segíteni és támogatni, hogy könnyen illeszkedjenek vissza a szabad életbe, és legyenek hasznos tagjai a társadalomnak. Úgy érezzük, hogy a Szentírás igazi mankó lesz számukra. Magyarországon ma a felmérések szerint 40 000 olyan személy van, aki siket.
őnekik is vannak lelki igényeik, szellemi igényeik. A Szentírást szeretnék megismerni. De miután az ő anyanyelvük sokak számára nem érthető, ezért Jehova tanúi létrehoztak olyan kisebb csoportokat, majd egy nagyobbat is, amelyik kimondottan jelnyelven tanítja vagy vizsgálja a Szentírást. Megtaláltam a pontos ismeretet a Bibliából, és ez boldoggá tesz engem és az egész családomat is. Régen, amikor még fiatal voltam, elég sokszor rossz társaságba keveredtem, durva természetű voltam, nem voltam szelíd. De amikor a feleségem elkezdett foglalkozni a Bibliával, és beszélt nekem erről, én magam is elkezdtem olvasni a Bibliát, és rájöttem, hogy változtatnom kell. Úgy éreztem, hogy Istentől segítséget kaptam ehhez, hogy változtassak. És ennek a folyamatnak az eredményeképpen szelídebb lettem, kedvesebb. Mások, akik kívülről figyeltek engem, azok úgy érezték, hogy valóban nagy változáson mentem keresztül. Tulajdonképpen már gyerekkorom óta, amikor megszülettem, akkor a szüleim már azonnal elkezdtek engem vinni az összejövetelekre. A gyülekezetben, a közösségben hallók is, hallássérültek is vannak. Azt a feladatot kaptam, hogy pásztorkodjak. Ha bárkinek problémája van, akkor segítséget igyekszem nyújtani. Ha például szomorú, akkor vigasztalást igyekszem nyújtani az írások alapján. Támogatni tudom másféleképpen is, hogy a hallássérültek és a hallók együtt tudjanak működni. És úgy érzem, hogy tisztelni tudjuk egymást kölcsönösen. Ez nagyon jó érzés a gyülekezetben. Egyenrangúnak érzem magam, mert a tolmácsok nagyon szívesen segítenek a siketeknek, hogy könnyebben megértsék az anyagot. Úgy érzem, hogy teljesen egy szinten vagyunk mindannyian. Nagyon örülök, nagyon boldogok voltunk mindannyian, hogy a sok vallást is figyeltünk, de úgy érezzük, hogy nagyon jó döntés volt, hogy ebben az irányban igazítottuk az életünket. Mióta tagja a közösségnek? A szüleim már elég régóta tagjai, és én így bele tudtam születni ebbe. Jár gyülekezetbe? Igen, igyekszünk minden héten rendszeresen járni. Ki volt legelőször tagja a gyülekezetnek a családban? Igazából mind a ketten egyszerre léptek be, mert miután megházasodtak, utána együtt elkezdték ezzel foglalkozni. Talán áruljuk el a nézőknek, hogy miért ön beszél a család nevében. Igazából a szüleim mindkét tagja hallássérült, és én halló vagyok. Kedves testvéreink, akik most szeretnétek megkeresztelkedni, és minden bizonnyal meg is fogtok, szeretnélek kérni benneteket, hogy álljatok föl, csak egy kis időre. Nagyon sok szeretettel, szívében. Nagyon boldog vagyok, hogy most Jehovát a Teremtőt tudom szolgálni. Mi a célja? Elsősleges célom, hogy minél több embernek eljutassam a Biblia üzenetét, és ezt szeretném a szabadidőm felhasználásával. A Királyságterem építés egy olyan program, ami napjainkban Magyarországon egy rendkívül nagy fordulatot vett fel. Úgy látjuk, hogy sok településen méltatlan körülmények között gyűlnek össze az emberek, hogy a Bibliáról tanuljanak. Ezeknek a településeknek szeretnénk segíteni azzal, hogy ilyen összejöveteli helyeket építünk,
Jehova tanúi önkéntesei összegyűlnek az ország minden részéről, néha még külföldről is eljönnek segíteni. A Jehova tanúi annak idén elindítottak egy vér nélküli műtétek akciót. Hol tart most? Remek eredményekről számolhatok be, csak röviden, ma már az orvos továbbképzés része az úgynevezett vértakarékos vagy vér nélküli műtétek technikája. És mi úgy érezzük, hogy a 21. század egyik kiváló orvostudományi sikere. Jó érzése arra gondolni, hogy egy pici részünk nekünk is volt abban, hogy fölhívjuk erre a figyelmet. A Jehova tanúi történelme Amerikában indult. Hazánkban 110 évvel ezelőtt kezdődött, amikor 1898-ban egy magyar származású professzor visszaindult szülőföldjére. 1913-ban az őrtorony, az egyház mai napig is világszerte rendszeresen megjelenő folyóirata már magyar nyelven is olvasható volt. Antimilitarista tanaik és vallási nézeteik miatt a 30-as évek végétől a II. Világháború befejezéséig tagjaik közül sokakat üldöztek, kivégeztek. 1945 után mindössze 4 évig tevékenykedhettek szabadon, majd ismét folytatódtak a megpróbáltatások. Végül is 1989. június 27-én kapták meg a hivatalos elismerést. Az egyház 2 évvel később rendezte meg Magyarországon az első nemzetközi kongresszust. Hazai találkozót évente tartanak. Azt az üzenetet kaptuk a kongresszus programjából, erősítsük a személyes hitünket, erősítsük a családi kapcsolatokat, és erősítsük az Istennel való kapcsolatunkat.